Hát, Dante, nem kész egy kis pálinkát? Köszönöm, de most nem kell. Készül nekem a műremnek. Te mégis mit kocsvasztasz? Egy kis meglepetés Medinek. Meglepetés? Pont neki? Miért? Emlékszel, hogy mit csinált velem a múlt héten? Fúj, ember! Ezért bosszúból készítek neki igen csípős pörköltöt. Van benne csípős paprika, lecsó paprika, chili, wasabi, egy hetes kolbászos borka, még egy különleges gyémarnifulált extra erővörös paprika. Fú, ember, ez nagyon ötlet, várj, ezt fel kell vennünk videóra. Jaja! Úgy látszik, elkészül. Adjuk oda neki, míg forró. Szia, Medi. Mivel olyan jó válsz itt mindenkivel, főleg velem. Ezért készítettük neked ezt a kis pörköltöt hálengzálogaként. Na hát, ez igen váratlanul ért. Nagyon köszönöm szépen nektek. Miért rögtök ennyire? Semmin. Na jó, meguntam. Mit tettetek ebbe? Csak egy csipetnyi szeretetet. Aj, hogy rágjam le róla a kúst. Én meg itt parázok, hogy tettetek bele valamit. Hú, még jó, hogy nem tettetek bele nekem paprikát. Miért is? Halálosan allergiás vagyok rá. Egy molekula is elég ahhoz, hogy elzárja a vért az agyamba és megpurcanjak. Oh-oh. Egyébként kurva jó íze van, mit tettetek bele? Atya úristen! Lati! Mi kinyírtuk Medit? Mi az, hogy mi? Te csináltad a pörköltöd ilyen erősre. De te adtad oda neki! Jézusom, most mit csináljunk? Hívjuk a rendőrséget. Szedd már össze magad. Ezt akarod, hogy börtönbe zárjanak minket? Szondázás mi? Ide érezni a piaszagot. Hát de akkor most mit csináljunk? Ássuk el. Biztos, hogy nem probléma, hogy elvittük Medi BMW-jét? Hát neki már nincs szüksége rá. Na, itt vagyunk. Én hozom az ásót, te pedig hozza hullát. Oké, értettem. Siess már, Lati! Még a végén megállt minket valaki! Mi volt az? Nem tudom, de szerintem egy mosófácáróka volt. No, húzunk kéne. A frász hozza rám, ez a hely. De mi van, ha lebukunk? Hogyan már meg, Dante? Senki nem tud erről, és nem is fognak. Ahhoz, hogy lebukjunk, le kell buknunk, érted? Sziasztok, fiúk! Ah! Ma szokottnál kicsit furcsábbak vagytok. Na mindegy, nem láttatok Medit? Nem, és nem feltételezted azt, hogy megmérgeztük, és a holttestét elástuk egy... Vagyis nem láttuk. Oké. Na mindegy, én mentem, sziasztok. Basszus, Lati! Ez rájött! Ez végleg van! Nyugi, nem lesz semmi baj. Követni fogjuk, és meglátjuk, hogy tud-e valamit. Ott van reptál a bozót mellett. Úgy néz ki, mintha... Ásna! Ó, sziasztok! Nem hallok, nem értek semmit, túl sötét van. Nem értem, nem értitek, hogy nem... Basszus! Kinyírtuk Reptile-t! Mi szemetek? Ezt nem fogjuk megúszni. Mondom, hogy hívjuk a zsarukat, még nem késő. Nem hívjuk a zsarukat. Azt akarod, hogy szolgáltatás legyen ide érezni a piaszagot. Megint hallom ezeket a hangokat. Én is, de már én is parázok tőle egy kicsit. Szedjük a fátósánkat! Az jó ötlet. Végre itt vagy! Mi tartott ennyi ideig? Írtam egy búcsúlevel Reptile nevében. Drága gamer, sajnálom, hogy elütöttem magamat, és utána az összezúzott testemet elástam. Szakmai okok miatt tettem ezt a gyilkos, vagyis öngyilkosságot. Utóirat nem Lati és Dante volt. Azt mondtad, van egy B-terved az ilyen esetekre? Pontosan. Ha mégis lebuknánk, a végső esetre van ám egy tiktakos dobozban néhány ciántabletta, és használjuk őket. De hol van a tiktakos doboz?
Ez már komolyan nem tud menni. Kinyírtuk Medit, Reptát, meg G-met. Ki lesz a következő? Te leszel a tovább fog sírni nekem, nem hogy segíteni elásni. Mi az Isten lehet az? A fenébe! A fakabát! Jó estét kívánok! Hát maguk meg mi a mennykült csinálnak itt az éjszaka közepén? Mi voltunk azok? Fogd már be a pofád. Mi öltük meg Medit és Reptát és G-ment, és elástuk ide. Mi voltunk? Hadd nézzem már meg azokat a holttesteket. Istenem, ekkora egy s***et még nem látott a világ. Nem bírtam tovább. Uraim, de hát itt nincs semmi. Mi van? Dögöljek meg, hogy most már komolyan nem vágom az egészet. Basszus, beragadt a pisztolyom a... Agyat akarok enni. Április bolondja? Mi van? De láttuk, hogy te meghaltál a pörköltől. Á, nem, én bírom a csípés kajákat, ezt nézzétek. De Reptár, azt is láttuk, hogy elütött a kamion téged. Ja, az a kamion csak egy papírmasé volt, meg se érezte. És te G-man, előttünk vetted be a ciántablettát. Hajlamos vagyok azok nélküli szívrohamra. Ja, jó vicc volt. Főleg az a morgás az erdőből. Az nagyon ütött. Te meg miről beszélsz? Nem mi morogtunk az erdőben,